Üdvözlök mindenkit, én Saci vagyok, és elérkeztem az Azulworld csatorna leges-legelső videójához, ami egy ismerj nektek videó lesz, amihez látjátok, így sorban leírtam a kérdéseket, és erre fogok nektek válaszolni. Hogyha tetszik és szeretnétek még hasonló videót, vagy azt, hogy egyáltalán folytassam a csatornát, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Szóval akkor kezdjük is. Mi a teljes nevem? A teljes nevem Balázs Sarolta, és egyébként szeretem ezt a nevet, hát igazából én nehezen szoktam volna meg a harmadik nevet. Olyan szoktam becézni engem Sacinak szoktam, ezért is a nevem az oldalon Saci, mert ugye én nem szeretem nagyon a Saroltát. Mikor születtél? 2003. szeptember 27-én. Hol születtél? Budapesten születtem, azon belül is Újpesten, és még mindig itt élek, nagyon szeretek itt élni. Mi a csillagjegyed? Nekem a csillagjegyem mérleg, és hát igazából most erre nem tudom, mit mondjak, mérleg. Mi a foglalkozásod? Foglalkozásom nincsen, jelenleg egy 7-es, 13 éves tanuló vagyok. Milyen színű a hajad? Ahogy látjátok, nekem ilyen kis mellírek vannak benne a hajamban. Nem tudom, hogy mutassam. Így, nem tudom. Az a lényeg, hogy ilyen kis szőke medülek vannak a hajamban, mert ugye nyáron így össze-vissza bele lettek rakva szőkítővel ugye kincsek. És hát nekem most ilyen szőkés, barnás, vöröses, minden színű a hajam. Milyen hosszú a hajad? Mindjárt megmutatom. Hogyha a leghosszabb nincs ilyen hosszú. Szóval most eléggé jól nőtt meg a hajam, mert nemrég még ilyen hosszú volt. Ez így pár hónap alatt így ekkorára megnőtt, szóval most így egész jól állok haj hosszilag, vagy nem tudom, hogy mondják. Milyen színű a szemed? A szemem az attól függ, hogy milyen ruhát viselek, mert ez szerintem mindenkinél így van. Egyébként nekem kék színű a szemem. Mi a legjobb vonásod? Nekem a legjobb vonásom a szeretetem. Hordasz fogszabályzót? Szerencsére nem, de nem tudom, hogy kellene hordanom, mert még fogorvos egyszer sem mondta, hogy kellene hordanom. Szeretnél piercinget vagy tetoválást? Igen, én mindkettőt szeretnék. Ide szeretnék tetoválást, ide, bele a nyelvembe és az orromba szeretnék egy-egy piercinget. Jobb vagy balkezes vagy? Jobbkezes vagyok. Első legjobb barátnőm? Nekem az első legjobb barátnőm elsőbe volt, és nem mondom, hogy még legjobb barátnők vagyunk, de barátnők vagyunk még. Az első díjam talán másodikban volt, tornáért kaptam 3. helyezést. Első sport, nekem az első sportom a kézilabda, amit sajnos abba kellett hagynom, mert rossz a térdem. Az első utazásom Horvátországban volt, tavaly előtt nyáron, szóval 2 éve, másfél éve, nyáron. Első koncert, hogyha most igazából a legjobb koncert, vagy az első, mindegy, akkor mondom az első koncertemet, ami igazából egy bikini koncert volt, még kint az Újpest főtéren, de hogyha ilyen igazi koncertet, ami ilyen igazi koncert, az egy Imagine Dragons volt 2016. január 20-án, amit nagyon élveztem, mert nagyon szerettem a srácokat. Kedvenc film, nekem a kedvenc filmem, most így mondok nektek 3-at, a Karib-tenger kalózai, aminek nagyon várom az 5. részét, ami most jön ki nyáron, a Beavatott. Fú, azt is nagyon szeretem, nagyon jó lenne, ha még jönne ki belőle rész. És amit nemrég láttam, és nagyon fanatikus lettem belőle, az a Gyűrűk ura. Kedvenc sorozat. Én igazából csak 2 sorozatot láttam, és abból mindkettő a kedvencem. A Pretty Little Liars, azaz Csinos kis hazugságok, és a The 100, azaz a 100. Az RTL Spike-on adják, szar-magyar szinkronnal, a Visszatérők néven. Ajánlom nektek, ne ott nézzétek. Kedvenc szín, nekem a piros és a sárga a kedvenc színem. Kedvenc szám, hogyha most mondok 2-t, mert
a normális szám, úgy hogy van nekem egy szerencsés számom, az a 9. Nem tudom, hogy nőtt hozzám, nem, fogalmam sincs. De hogyha zeneszámot kéne mondani, akkor Imagine Dragons-tól a Demons a kedvenc számom már másfél-két éve. Kedvenc éttermem nincsen, de nagyon szeretek elmenni a KFC-be, meg a burgerbe. Kedvenc bolt, hogyha mondani lehet, bolt, Libri, ugye, hogyha valaki nem tudja, az egy könyvesbolt. Hogyha valaki nem tudja, az egy könyvesbolt. Szerettem nagyon a Classet, csak nem nagyon szoktam oda járni. Szerettem még az MC Shopot, ahonnan 5 termékem is van. Abból 2 Ice, 3 Ice Bluebird-ös. Ja nem, több termék. 3 Ice Bluebird-ös és 2 Anett és Ancsás. Nem. És még nagyon szerettem a Peppót. Kedvenc könyvem, igazából én még nem nagyon olvastam könyvet, amit összesen olvastam, az a Beavatott sorozat, meg a Csillagainkban a hiba, de abból nekem a Beavatottnak a második része tetszett a legjobban. Kedvenc magazin, nekem a kedvenc magazinom az a Mondokon-nak a Mondo nevű magazinja, ami már nekem... Én kaptam az egyik barátnőmtől a legelső Mondo magazinomat, amit félreraktam a polcomon, mert nekem az nagyon tetszett, az egy 2010-es kiadás. Kedvenc cipőm nincsen. Mit érzel most? Igazából boldog vagyok, mert a Sims is működik a gépen, meg jól is fut, meg minden, és örülök, hogy tudok vele játszani. Egyedülálló vagy foglalt? Egyedülálló vagyok, és most nem is nagyon tetszik senki. Mit tettél utoljára? Utoljára mit tettem? Bögréssütit, mert most csináltam. Mit hallgattál utoljára? Azt lerakom a linkbe, vagyis a leírásba. Mire gondolsz most? Arra gondolok, hogy boldog vagyok, és hogy örülök. Én igazából nem nagyon szoktam szomorú lenni. Vannak olyan napok, amikor szomorú vagyok, de vannak olyan napok, amikor boldog vagyok. Az szinte minden nap. Mit néztél utoljára? A Simset, ugye, hogy most filmre vagy videóra, hogyha film, akkor az a Hobbitnak a 3. része, hogyha videóra, akkor az Ice Bluebird-től a Don't Starve, amit Andival csinált live. Hogyha meg zene videó, akkor meg ugye a Trap Nation-től a Hate You, Love You. Ilyen izéje, ez a szar. Mit viselsz most? Most egy ilyen pólót, egy Me and Chocolate Cupcase, és egy ilyen H&M-es gatyát, amit nagyon szeretek, és agyonra akartam már vagy egy fél éve megmond, de már kezd kikopni. Szeretnél gyereket? Persze szeretnék. Szeretnél házasodni? Igazából ez egy hülye kérdés, mert ki nem szeretne. Mi szeretnél lenni? Én igazából gyógypedagógus szeretnék lenni, aminek igazából csak annyi a lényeg, hogy fogyatékkal élő gyerekekkel szeretnék foglalkozni, vagy hogyha nem is gyógypedagógus, akkor csak simán pedagógus. Hol szeretnél élni? Én? Chicagóba vagy New Yorkba? Szerintem New York. Nem tudom, hogy hány embernek az álma, de szerintem sok embernek. Na szóval ennyi is lett volna már ez a videó. Hogyha szeretnétek még erre a csatornára videót, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Sziasztok!